Na sziasztok, Benni vagyok. Ebben a videóban 2 darab Zero Build Squad Game-et hoztam nektek még az előző seasonből, amit igazából megvágtam már másfél-két hónapja, csak sajnos nem töltöttem föl. A következő 20 percben kicsit több mint 50 killt láthattok majd, szóval, hogyha érdekel titeket néhány pörgős meccs, akkor nézzétek végig. De káoszan, hol vannak? Pillanat. Hú, mindenütt vannak rengetegen. Aha, nagyon sokan van. Még itt is vannak. Egy fekszik. Jó, egy megvan. Szívesen. Kösz. Viszont... Majdnem meghaltam. Aha, nem csak ennyi volt. Vannak még. Igen, tudom. Valószínűleg még több team, nem csak egy. Ez meg mi volt? Oké, meg vannak. Egy banánát. Mindjárt vannak most itt. Tessék. Na, mennyi kell még? Hú, megijesztettél. Elvitte a medál. Azt mondja, jó lenne, ha kidobná. Bár valószínűleg nem fogja. Nagyon. Hát, majd kiszedjük a holttestéből. Menjünk. Akkor lőtt őket. Én itt kilőlek. Mi? Azt hiszem fekszik. Ja, fekszik. De mit csinál? 22. Nincs. Nincs elő. Majd rájuk kerülök, mert ez egy Ne. rossz pozít nekünk. Snipe-olt, vagy mivel lőtt le? De látköröm. Nadine, van egy izé, medkitet. Á, ő nem hal. Úristen! Mennyi HP-je van? Az. Ha, onnan elég jól lőnek. Figyelj, az EU-szosok a veszélyesek. Hát nagyon sokan támadnak rá. Miért segítek? Elütettem egyet. Vannak rajtam ketten. Jönnek mögötted, jó? Jó, várj, itt vannak még galt, ez rögtön halt. Itt van még egy a félnél. Lövöm a követ. Elugrott. Aha. Levegőben még 21. Hanyagoljuk most ezt a Zeus-os témát. Tegyük le a másikat elő. Ott van a pánál. Miért nem találom el? Azt itt jön, látod a világit? A világ? Nem látom. Fölült a izével. Látom. Egyet már nem lefettem, már nullos. Itt van velem szemben. Jó. Hall. Jó. Jövök a A bokor. Nadine elment párton. Menjen, csak nem baj, nem szabad. Jövök a bokorba. Hops, pont. Késve vettem észre, hogy... Villámozik.
Itt van velem, mindjárt mutatom ott. Motorra jön az egyik. Itt van. Nem tudok menni, motorra jön az egyik. Jó, ketten itt vannak a hárman. Hárman már, ez a baj. Egyet lőttünk csak államból. Nézd, azt lőtt. Jaj, nem hal. Aj, kár. Ja. Van még abban. HP, sajnos. Most már nincs. A daddy meghalt. Jó, nem baj. Aha. Jó. Azt hiszem már csak ez van. Na, nem találom el. Aha. Na. Itt. Mennyit sebez? 2. Még vannak ötöt. Ott van egy. Van vele. Hátulról lőnek engem nagyon. Gyertek gyorsan, gyertek. Alright. Egyik fekszik, botjuk is van. Jaj, Sem baj, mindjárt megvan az összes. nem baj. Tudom. Nekem kell elútja. Ó, na, itt a medál Nadintól. De vigyázzatok. Onnan is lőnek valami. Valami összefenteni. Rendben. Megvan. Köszönöm szépen. Penge! Fönt van utolsó. Mehet, penge. Ucsó fönt van. Most látszol. Repül. 51 levegőben. Lezuhant. Jó. Szép. Lelőttem az utolsó. Szép, ügyesen. Lesznek voltak jó kis fejem közelről. Nézzük. Aha. Hol a harc? Messze? Jól elhuppantál. Az ösztönök. Véletlen azon volt a fel. Ja. Van még egy csapat. Az egyik tímet kilőttük most. Itt van nála. Pinger, lejövök. Bár itt is lőttek egyet. De ezt felszerem.
Már látok itt kettőt. 3. Van még ott a ház mögött egy. Jó, mellé pingeltem. Ittam közben. Hú. Ezt majdnem kaptam csúnyán. Kocsival itt vannak domban. Várj, most egy kicsit csendben, ha tudunk. Ezek jól játszanak. Jó! Hoppá, kidodzsoltam a sok fémemet. Egyik fekszik, de fel fogják húzni. Ott húzzák a pingemen. Majd mindjárt segítek, beiszom a... Ott vár egy lovas. Jön a kör. Tegyél már föl, papa. Jönnek, állnak. Gyorsan itt tegyél fel. A kártyámat vettem. Két teszeptek a szőt. Egy megvan Benni. Jól van. Fekszik vagy meg is halt full? Fekszik. Kár. Mondjuk itt kint az jó. Várj, most akkor nem beszélek majd egy kicsit. Nem baj az. Köszönöm. Az sose vagy. Majdnem mindig mondod, hát sose vagy. Na, várj egy kicsit. Na, ezért már nem jönnek ki. Megvan mindenki? Nem. Jó. Igen, mert az ott egy lányod, és ő se van. Na? Jó, lezuhant legalább. Jó, itt a korona úgyis. Nem, mert a kör a pálya másik felébe szűkül. Ennek nincs hátsó kereke. Aha. Töltsed meg. Egy ember van már csak. Hát 10 vannak még. Itt van jobbra neked. Látom, de 10 vannak. 11. Na, nem tudok szkópolni. Nem tudtam szkópolni. Engedd el csak. Nem számolj. Várj egy kicsit. Így? Mondja neki most, hogyha bárkit meglátsz, hogy lő rám, akkor hagyja csak. Amba. Hát ez nem ért ki jól. De itt ragadtam. Nem ragadtál. Hát csak kerülnem kellett, és nem akartam. Egészség. Szállj már be. Inkább nem akarnék. Damage-et kapni. Szétpontják rendesen.
balról rámúszik egy. Majd eltalálni? Ringé. Szóval itt fönt lesznek. Aha, ott. Ez a másik team. Ups. Azt felhúzni mikor foglak titeket, bakker? Nem foglalkozhat, ez hihetetlen azért, amiket itt művelsz. Na várj, itt fel lehet mászni. Nem kell. 3 Sőt, év. nem streamel, érted? De ezt minden most. Most már igen, de figyeled, várjál, ezek harcolnak, többen vannak, visszajön az egész teamünk. 4v2-zni fogunk. Ha 4-en vagytok. Ott repülnek ketten. Mindegy, lesz a szállóban, annak lehoztam. 110 az egyik. Lesz a szállóban, lehoztam. Én nem lootolok szerintem. De lootolj, ott vannak a pingemen. Jó. Repül. Zuhan. 25-öt kapott. Itt rapol egy közel. Jaj, ügyes vagy az egyik knock. Jól elmondtad. Felszállt az épületben. Itt repül. Itt repült el. De még mindig. Láttam. Anyam, hogy lesz tehát. Ott lesz szerintem. De csak nem ment be. Itt pedig megy egy kövösebben. Micsoda? Fölhúzta valaki, vagy egy bot van? Botjuk volt? Fölhúzta a bot? Fekszik még az? Nem látod? Nem. Nem látom. Anyádról. Hol van? Hogy? Hol van? Nem baj. Hol van? Nem lát. Ott repül. Ott ment el. Arra, itt jött el valahol. 29. De botjuk van? Itt jött, és Nincs egyet. banán kaphatok egyet? Nincs, de itt egy medkit. Aztán ha medkiteztél, ezeket dobáljátok magatokra. A testetekre. Na figyeljetek. Nem most Pici. Aha, itt rappol. Itt rappol. Most kellett. Nem mindegy. Meg... Hol van? Itt fut alattam. Látjátok? Leugrott? Szép, ti lőttétek meg? Nagyon jó, ügyesek vagytok, jó volt. Letes talán. Köszi szépen, hogy végignéztétek. Ha tetszett, mindenképp iratkozzatok fel, lájkoljátok a videót és kommenteljetek valamit, mert onnan tudom, hogy érdekel titeket, és akkor csinálok még ilyen videókat. Hamarosan újra jelentkezek egy már mostani seasonben készült videóval. Hello,